életben elért sikerek egyik legdöntőbb tényezője, hogy tudjuk, hogyan kezeljünk más embereket. Időnként a viselkedés megjósolhatatlan természete miatt ez nehéznek vagy megvalósíthatatlannak tűnik. De ha lenne egy eszköz, amellyel azonosíthatná az érzelmeket, és amely segítene megérteni a hozzájuk kapcsolódó viselkedést, ez elég egyszerűvé válna. A Scientology-ban ennek az eszköznek a neve a tónusskála. Ez a skála megmutatja a mindenkiben közös egymás utáni érzelmeket, az emocionális tónusokat, és számokat rendel hozzájuk, hogy segítsen a meghatározásukban. Minden emocionális tónus előrejelezhető mintával rendelkezik. Például, próbált valaha is egy dühös emberrel beszélni? Ha valaki dühös, nem hallgatja meg, amit mondanak neki. Sőt, talán hazudik a történtekről, de legalábbis elferdíti a tényeket. És több mint valószínű, hogy rosszabbul érzi magát, miután beszélt vele. Ha megfigyeli, látja majd, hogy minden dühös emberben közösek ezek és más tulajdonságok. Az emberek nincsenek rögzülve egyetlen tónuson. Mozognak a tónusskálán, ahogy az életbeli körülményekre reagálnak. Ez történhet gyorsan, vagy egy hosszabb időszakon át. Az élet sok nehézsége vezethető vissza arra, hogy nem értik az emocionális tónusok természetét, és hogy hogyan bánjanak velük. Például biztosan látott már olyat, hogy egy vidám vagy lelkes ember rossz híreket kapott, és bánatos lett. Aki nem képes azonosítani az emóciókat, nem tudja, hogy az illető hogyan fog reagálni. És lehet, hogy rosszul kezeli a helyzetet. Ennek következményei lehetnek önmagára és a kapcsolataira nézve. Ha ön tudja, milyen emóciót lát, és milyen emócióval kellene reagálnia, képes lesz bármilyen helyzetben kommunikálni, akármilyen nehéz helyzet legyen is az. A tónusskála rendkívül értékes az életben és a társas kapcsolatok kezelésében, mert eltávolítja a rejtélyt az emberi viselkedésből.